Sziasztok! Üdvözletem mindenkinek, és boldog új esztendőt kívánok a 2024-es év hajnalán. Remélem mindenki kellően kipihente magát, és sikerült megtisztítani mentális csatornáinkat a tavalyi őrültek, állatemberek, fantázianeműek és egyéb rémségek ránk gyakorolt lesújtott terhétől. Persze, őszintén megvallom, nem sok esélyt látok rá, hogy a világ kicsit is rendbe kapná magát 2024-ben, és attól sem tartok, hogy egyhamar kifogynék a témákból, amelyekkel elég görbetükröt tudnék tartani. Azzal is tisztában vagyok, hogy csatornám nézőszámának emelkedésével előbb-utóbb rám találnak a másik oldal képviselői, akik minden alkalmat megragadnak, hogy felhívják figyelmem az általam választott irány pusztító hatásaira és elmaradt ideológiai jelentésére. A te gondolkodásod a náci korban ragadt? Megragadtál egy szinten, és jobbnak képzeled magad úgy, hogy nem vagy az. Viszont ennek ellenére én továbbra is megpróbálom a legreálisabban és logikusabban megközelíteni ezt a jelenséget, amely az én véleményem szerint az exponenciálisan fejlődő civilizációnk egyik szánalmas mellékterméke. A mai témának pedig egy olyan fogalmat hoztam el, ami a nyugaton már régóta megjelent, és azóta sem csökkent az új esetek száma, viszont az is tény, hogy ma már szinte mindenkire rá tudják ezt bélyegezni, sokszor csupán azért, hogy tovább fokozzák az amúgy is feszült hangulatot. Ez pedig a kifejezés, ami egyben egy név is, Karen. You filming me? Okay, Karen. A Karen elnevezés eredetileg azokra a fehér nőkre vonatkozott, akik saját magukat mindenki más feletti társadalmi rétegnek tekintették és tekintik, elvárják a feléjük irányuló határok nélküli tiszteletet és hódolatot, és nem tűrnek el semmiféle olyan irányú megjegyzést, amely külsőjüket vagy társadalmi pozíciójukból eredő előjogaikat, kiváltságukat megkérdőjelezni. Who are you then? I am my politician. My uncle's very famous. Really? A hivatalos leírásban ki van emelve, hogy fehér nőkről van szó, ez pedig azért van így, mert ezt a fogalmat magát a fekete társadalom találta ki réges-régen. Itt az idő, fehér nyuszi. Már az 1800-as években létezett ez, persze akkor még Miss Anne meg hasonlóképpen használták, mára hát Karen lett belőle. Here comes Karen. Persze most arra megváltozott a helyzet az amcsiknál, és a fekete nők ma már ugyanolyan kiváltságosakká váltak, sőt, talán még jobban ki van nyalva a hátsójuk, hiszen odaállt az egyik legnagyobb félelme minden fehér polgárnak, hogy lerasszistázzák, és ezáltal komoly társadalmi következményekkel szembesülnek, mint megbélyegzés, vagy akár munkahelyük elvesztése. Apologize. Viszont ennek a változásnak a hatására ma már gyakorlatilag bárkiből lehet Karen. Fehér, fekete, nő, vagy férfi, vagy akármi ezek között. That I have been misgendered so much more than usual. Ha éppen passzol a leíráshoz, akkor már kezdődik is a Karenezés. Szóval, hogy fest egy tipikus amerikai Karen? Itt van ez a csodálatos hölgy, aki történetesen egy óvónő. Driving. No. No, it's not enough. Park your car. No. Like what the hell? You better get the away from me. You. We have a car. This is a roadway over here, ma'am. Can you please move? Everyone better stop yelling at me right now. It's I'm not moving. Hát, én baromira aggódnék, ha egy ilyen mentális állapotban lévő és türelmetlen nő vigyázna a 4 éves gyerekemre. A következő egy másik ilyen Karen, aki meglehetősen szokatlan módon fejezte ki nem tetszését, miután lekéste a buszt. Oh my God! Get off the bus! Get off the bus! No, you did that. Now you're going to jail. Hey,
Now you're going to jail. That's not our problem. Van itt egy másik, aki csak nem akarja az Istenért sem megérteni, hogy csak azért, mert lobogtat némi lóvét, még nem fog mindenki úgy táncolni, ahogy ő akar. I can't. We're closed. I need my phone fixed today. I can't. We're closed. I don't have enough time. I can't go without my phone. How much you want? I'll pay you whatever you want. What you need? It's not about money. I'll pay you extra for your time. Phone, I can't go without it. We don't. What kind of phone is it? We don't even have the screen for it. I can't do this tonight. I'm sorry. You have to do it. I can't. You have to. I don't have that screen. It's impossible. I'll call and get one. I don't care what you got to do. My phone fixed. Monday is the earliest. No, Monday. I can't wait. Go. You have to leave. I'm sorry. And No, take I'm your. not leaving. You pissed me You the fuck have to. off. És itt van az az eset, amikor egy nő, aki késve érkezett a repülőre, úgy döntött, hogy az ő csomagja jobban megérdemli a szekrényt, mint a másik utas podgyásza. This woman goes nuts and gets thrown off the plane. Hey, hey, hey! Oh. What? Did you throw my bag on the ground? It's a small bag. It's not a small. That's right. Look at how easy it fits under your seat. Okay? It doesn't under fit your under the seat. Oh. Does that look like under the seat to you? This one goes up here. Already told you to stop filming. I got an idea. There's a perfect place for your bag. It's in the toilet because that's where you're at. Whoa! Whoa! Oh! És a mára már ikonikussá vált beszélni akarok a menedzserrel mondat, amiről azonnal fel lehet ismerni egy úgynevezett Karent. Back off your face! I want to speak to your manager! Okay, all right. Don't touch me either! I don't like the way I'm being treated here! Nobody's here! Ja, igen, és ez az állatfajta nem kifejezetten a türelméről vagy jó modoráról híres. Money! So I can get the out of here! So get out and I'll bring you your money. No! I want it now! I can assure you. I'll call the cops on you then. I swear to God! You stupid Megvan a magyar verziója ennek a Karennek, ha bár talán kicsit higgadtabb formában. Bediktálják, utána elengedem. Fejezze már be! Ó, nem, tévedtem. Ugyanolyan elbaszottak itthon is. El fogom állítani, higgyel! Ne velem szórakozzon, ne a hatósággal szórakozzon már! Mit képzel magáról?